minden rendben. Fáradtál még Pedig börtönben van. Úgy érzi, hogy hol van. Én még meg sem látogattam. Nem hiszem, hogy akarna látni. De a szekrény! Tényleg, hogy magát tudod. Hát nekem éppen nem azt a képzett aranyos arcát mutatta. Nem tudja elkapni. Igen, tudom, de akkor is. Charlie, nagyon tényleg, próbálj megérteni. Én nem is tudom, hogy miért panaszkodom. Komolyan nem is értem saját magamat. Tudom, hogy az ő helyében én is pontosan így viselkednék. Végül megértettem. Egyáltalán nem vagyok nélkülözhetetlen. Gondolom, hogy amikor sötét van tudod, akkor nem igazából semmi nem jön tudod, akkor. Milyen film van? És te is elhagytál engem. És egyik napról a másikra lecseréltél engem Derészre. Egy valami. Muszáj, hogy kifássoltam, tőle is voltam, ugyanúgy, mint a gunda, ugyanúgy. Miért nem szeret már engem? Mitől Elszínű fiam. Kérlek szépen mondd meg, hogy... Természetesen nem ismerte be, de teljesen nyilvánvaló, hogy csak tettette azt a valamit. De még oda bírt neki. Azt, hogy leesett alulról, csak egy volt a kis trőttjei közül. Láttam, amikor leesett, és csúnyán összetörte magát. Én nem hiszem, hogy ezt szépen megjátszotta. Csak színjátékot az egész, Ezek a nagyon... Mikor így kapart, hogy hol van? ha belehalt volna. Vállaltam szükséges kockázatot. Mondom őszintén. Akkor ezek kapart, hogy hol van? Hát nem is majd is dönöttem rajta. Speciális esetre